Mixi nem akar beülni, úgyhogy ezt a használt navigátort adta. Szóljatok, ha mehetünk, Roland. Hány ember borult fel miatta? Nem. Egyszer nem futunk elő egy? Nem. Sokkal könnyebb úgy számolni, hogy hányan maradtak úgy talpon, hogy üljünk benne a kocsiba. Igen. Az a maradj talpon, báj nagyot. Eddig mindenki elvérzett. Bendivel is hogy erőltették, hogy ez milyen jó ötlet. Egy ideig jó is volt. És azt mondja, az 5. belemegy. De azt tényleg beszéltünk arról a kanyaról. Szerintem nem megy le, de figyelj, te jobban tudod, te érzed jobban a rallinél. És mit mondtál, lemegy? Nem, én mondtam, hogy nem megy le. Ja. Azt mondja, hidd, hogy lemegy. Mondom, ez nem ment le. Te nem szeretsz élni? De, csak így érzem, hogy élek. Mert mindig újjászületsz. Nincs kihívás. Ahogy észrevetted, nem az eszélyes szeretjük. Nagyon kedves baráti beszélgetésre kezdjük ezt a műsort. Nem tudom, Roland honnantól vágta be. Lehet, hogy nagyobb sípolást hallhattatok. Van vendégünk több is, de csak egy vállalata, hogy megszólal Nagyati személyében. Ő tud beszélni a csapatban. Ő itt van velünk, tudod. Ő jól lát, ő jól hall, ő meg itt van velünk mindig. Attila fogja bemutatni egyébként a HRT Racinget és azt a Citroen C3 Rally 2-t, amely még egyébként az értékelhető és versenyképes Rally 2 közül nem volt itt a laptimingban, de itt van a pilótája is, akivel rendkívül kényelmetlen helyzetben vagyok, mert másfél hét múlva dől el, hogy ők tavaly bajnokok lettek-e vagy nem. Úgyhogy valami nehéz kérdéseket fogunk föltenni majd Attinak is, hogy ő bajnok-e vagy nem, ez majd kiderül, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Attila, sok poén mellett tényleg viszonylag kellemetlen a szitu, mert ez Zemplén másfél hét múlva lesz, de mire leadjuk, ez már jövőre van, tehát nem tudjuk, hogy abszolút bajnokok vagytok-e vagy nem. Bízunk benne, hogy mondjuk igen. Ettől függetlenül egy kicsit visszatekintve egy pár mondatba foglald össze az évet, hogy milyen volt. És miért hogy sikerült? Nem az. Ez az eredmény, hogy jött? Jó, igazából egy verseny hiány tudja. Nem, az csak, hogy mondja el úgy is, hogy örül, mert ja, igen, meg úgy is, hogy csináljunk egy ilyet, hogy most verzió, igen. Mi van, ha bajnokok vagytok? Ne, hogy indult az év és hova jutottunk? Alapvetően ugye az EB-n terveztük a harmadik szezonunkat, és akkor úgy egész hamar megszűnt egyébként ez a karrier. Kanári-szigeteken neki csapódtunk a falnak, ugye ezt sokan látták, elég messze eljutott a hír, egyébként előző héten Sebastian Loebben sikerült beszélgetnem, és ja igen, persze, ez te vagy. És még itt vagy. Ez tényleg nagyon durva volt, na mindegy. A lényeg, hogy az EB, nem mondom, hogy az EB karrier tört ketté, de vissza kellett jönnünk Magyarországra. Hála Istennek most már ezt mondom, mert egyébként meg tök jó versenyeket futunk azóta, szerintem egy picit benőtt a fejünk lágya, vagy legalábbis most az előző Győr Rallyn én ezt éreztem, hogy talán picit okosabban versenyzünk. Szerintem célra vezetőbb tud lenni majd ez a versenyzés, és most egy picit itt Magyarországon kötetlenebbül meg tudjuk azt próbálni, hogy kéne nekünk majd versenyezni hosszú távon. Úgyhogy szerintem jól állunk, mert vezetjük a bajnokságot. Ugye pár évvel ezelőtt már nagyon közel voltatok a bajnoki címhez, amikor Bandival vívtatok az utolsó pillanatig. Utána nagy lépcsőfok volt az EB, ott is jöttek a sikerek, meg jöttek a hibák is. Nem visszalépés a magyar bajnokság, tehát úgy éritek meg, hogy egy magyar bajnoki cím az baromi értékes. Hogyne, persze, sőt most olyan szinten, mindig is gyors volt szerintem a magyar bajnokság, de olyan szinten tökönbabon kell menni most ebbe a magyar bajnokságban, hogy basszus, tényleg, hogy egy másodpercet ki tudja autózni, ahhoz tényleg mindenen át kell menni, tehát itt nincsen lacapaca. Két mondat a kocsiról, hiszen tavaly próbáltátok, aztán volt szó róla, hogy majd ilyen C3-mal fogtok menni. Azt Mixi elmondta, hogy nyilván az anyagi háttér miatt nem feltétlenül jött össze, jött a Skoda, de te ültél mindkét autóban. Melyik jobb, vagy melyik miben jobb? Igazán most nehéz ezt innen eldönteni, főleg, hogy nem úgy ültünk, hogy beültünk itt egy versenypályán ezzel és azzal. Én azt gondolom egyébként, hogy az Evo-hoz ez egész messze áll ez az autó, viszont az RS-hez képest már nincs annyira távol a vezetésében. Picit nekem olyan nyugodtabb autónak tűnik, de mégis jobban tudsz vele keresztbe menni, tudod, nyugodtabban úszik keresztbe. Az Evo az nagyon ilyen gokartos egyébként, Mixinek a vezetési stílusához egy Evo szerintem az jobban fekszik, ez a beledobálós, meghúzós, stb. Egy picit ezen az autón azt éreztem, hogy ez nem preferálja, tehát ez nagyon pontos autónak tűnik egyelőre, de hát nyilván majd kiderül. Te lettél most nem olyan régen, tavaly pár hónappal ezelőtt, a HRT Racingnek a
Mi lettél? Atya úristen? Vagy hogy hívják ezt nálatok? Nem, Mi van a névjegykártyádon? Eregy, ezért eregy. Úgy. Hogy áll a csapat össze, és mit kell róla tudni? Alapvetően átstruktúráltuk egy picit a csapatot, a csapat tulajdonosával egy új irányt próbáltunk kitalálni, így ketten vagyunk az élvonalban Fehérvári Csabával, akinek szintén van egy saját versenycsapata, ő viszi a műhely munkát, én pedig minden másért felelek, igazából a bérlőkkel, csapatszponzorokkal való kapcsolattartás, meg minden egyéb ilyen kiegészítő, a rendelések, stb. Tehát ők a műhelyt hülye extra forgatásokat neked kell szervezned például. Abszolút, tehát azt, hogy állandóan veletek kell beszélni, telefonálni. Én is unlak itt, de hát nem tudok mit csinálni. A nevet felbézéte vagy, tudod? Igen, alapvetően egy kicsit ez a front office vagyok, hogy mondjam, itt a csapat életében, és akkor Fehérvári Csabival körültve oldjuk meg a napi feladatokat. Hogy áll össze a csapat autógarnitúrája, mert ezért nem kevés autó a műhelyben. Igen, alapvetően van egy jó pár Peugeot Rally 4-es, most, hogyha jövőre beszélgetünk, akkor már elvileg csak 3, jelen pillanatban még 6. Tehát igen. Autó eladó. Igen, ebből még nincs kész mindegyik, de mire most ezt leadjátok, már van eladó autónk, ebbe biztos. Nagyon jó. Tehát elkészültek az autók. 2 darab C3 Rally 2-je lesz a csapatnak, és 3 darab Peugeot Rally 4-ese. Ez most az alapkoncepció, aztán, hogy ebbe még jönnek ebbe új dolgok, vagy bármi változik-e, ez még a jövő zenéje, de mindenféleképpen így szeretnénk, hogy 2 darab Rally 2-es és 3 darab Rally 4-es. Ezekkel itthon akartok Pont ez, menni, hogy mi a vagy target? EB vagy magyar bajnokság, vagy nemzeti szint? Alapvetően minden bajnokságot szeretnénk megcélozni, de legfőképp a nemzetközi ligákat, úgy EB, Mitropa, akár egy román bajnokság, bármi igazából. A magyar piacot azért nem szeretnénk bántani, én azt gondolom, hogy megvan egy kialakult kör, aki kiszolgálja a hazai versenyzőket. Ebbe szerintem új csapatként nem ildomos belenyúlni, tehát én azt gondolom, hogy külföldre kell mindenképpen nyitni. Mit kell tudnunk a C3-asról, mert kamerán kívül említetted, hogy pár Joker érkezett hozzá, tehát hogy egyébként egy elég komoly fejlesztés, és látjuk azt, hogy a világbajnokságon, meg akik ilyenekkel mennek, azért a top csapatok azok nagyon erősen mennek elő. Igen, én azt gondolom, hogy eleve nem volt egy rossz autó, sőt, nagyon jó autó volt, ugye azért is volt arról szó, hogy menjünk tovább egy ilyen autóval, de most az év közben jött egy jó nagy fejlesztési csomag hozzá. Alapvetően kapott egy nagyobb coolercsövezést, egy kicsit többet tud szuszogni, van egy nagyobb légbömlő a tetején, amitől szerintem sokkal jobban néz ki, mint korábban, mert egy kicsit butácska volt azzal, de most ez jó robosztus, meg alul kapott jó nagy légterelőket, diffúzorokat, és ezáltal nem akad bele annyira a levegő az aljába, úgyhogy még aerodinamikusabb lett szerintem az autó, de eleve mondom szerintem, hogy nagyon-nagyon jó autó volt. Most ugye azt látjuk, hogy Murván is nagyon gyorsak, de aszfalton, főleg a jó minőségű aszfaltokon baromi gyorsan tudnak menni. János, van még egy pár Rally 2 vagy R5-ös autó, mint például Proton, Iris, meg ilyenek, amiket nem fogunk hozni. Ez volt az utolsó, ne is kérem. Ez volt az utolsó, amit szerettünk volna kipróbálni, és ugye egyszer a TRT hozott, de akkor csak gyorsulgatásra. Most itt van, mit vársz tőle? Nem tudom, mit várjak. Nekem akkor nagyon tetszett, ugye ebben más az üléspozíció, nekem ezt tetszik, mikor kicsit ilyen túrautósabb, így hátul ülsz, ilyen, minden olyan, akkor nagyon úgy éreztem, hogy ez nekem kézre állna, de hát fogalmam sincs. Én azt látom, hogy ugye mindegyik folyamatosan fejlődik, tehát ugye főleg a Skodában, amiben nagyjából mindent vezettünk, tényleg látszik évről évre, hogy mindig jobb és valamiért jobb. Tehát hogy az aktuális állapotot ugye így elkapni, hogy épp ez hol tart, azt nem tudom, de ez a legfrissebb most. Ez most a legfrissebb. Én ugye az látszik, ugye most pont nemrég a Murván is, hogy mentek vele, most azt így nem tudjuk megmutatni, de remélem, hogy aszfalton tényleg egy ilyen, ha úgy mondja Ati, hogy ez egy ilyen sima aszfalton nagyon jó, akkor itt is. És ugye gyakorlatilag a mi vezetési stílusunk is ugye gyakorlatilag azt preferálja. Tehát, hogy én remélem, hogy a rekord közelébe fogunk menni, de hát sose lehet tudni. Ugye anno a Frici azért kb. A ránk állított autót hozta, tudta, hogy a pályaversenyzők hogy mennek egy ilyennel, tehát hogy azt nehéz felülmúlni, de ott a közelébe menni szerintem azért lehetséges. Játszátok le, hogy mi a sorrend, és utána nyilván ugyan nem ül itt, mert nem szereti a kamerát, de Mixi is fog majd menni harmadiknak. Te döntöd el, ki kezd. Megyek szívesen. Jó, akkor melegítsél, szedjétek össze magatokat, meg tanuljátok meg a kocsit. Ezen most aszfaltos beállítás? Igen, most Herceg Norbi ment ezzel 100 km tesztet Pécset, úgyhogy... Mixi! Meg ő is azért is jöhet ide már sisakkal, meg maszk, vagy kesztyűvel, mert amikor lefutják a fiúk, akkor ő Csak is segíts már mindenbe! Tehát senki nem érti az autót? Egyszer mentem vele, de hát nem láttad róla, az összes gújnak neki mentem. A kormány itt van előtted.
Két nagy kar van. Azért nem tudjuk melyik Az egyiket ne húzd meg, a másikat húzhatod, de nem tudjuk melyik. Ez egy rendkívül komoly csapat, nem? Tehát, hogy így érzed bennük az erőt. Bocs, te hívtál. Ez az. Tudtad, hogy mit Ezt is én vállattál? nem. Méregessed magad. Eléri az olajnyomást, megnyitja magát. Ja, jó. Jó. Raw stage ugyanúgy egy, Igen. láncsa rajt program, és akkor egyes onnantól váltó meg ilyeneket tudjuk. Jó. Igazából azt első körben nyilván kérdeztem a Zoritól, a tulajdonostól, hogy miért Citroen, meg mit tudom én, de értem azt, hogy ki akar tűnni a Skodák közül, a Toyota, amire ide érne, az elmegy 4 év, mert most konkrétan megint kértem ajánlatot a Toyotára, és 2027 év elején. Beszarok, 27, érted? Viccel. Tényleg viccelnek. Hát meg szerintem azért a Citroen Sport még egy ideig erre rá fog feszülni, hogy az övéké jól legyen. Főleg most, hogy olyan szinten tényleg elvitte a Primet a Skoda, hogy most már kicsit úgy belülről is feszíti őket, hogy meg mi is tudunk autókat csinálni. Biztos, hogy jó autó. Azt látjuk az eredményeiből, tehát az nem lehet kérdés. Biztos, hogy jó, picit más vezetési stílust igényel, viszont most így, ahogy mentünk egy pár versenyt az RS-sel, meg amilyen emlékeim vannak ezzel az autóval, Ott már nem nem volt óriás különbség. Az eres olyan nagyon furcsa, ilyen nagyon diszkós lett, hogy ilyen túl könnyű vele menni. Ugye elhitettél veled, hogy minden gentleman driver kell, hogy tényleg az Mert van. afelé kell menni, tudod jó, mert egyre kevesebben vagytok ti gyors versenyzők, és egyre több az, aki már csak pénze van és menni akar, annak ott meg olyan autót kell építeni, amivel úgy érzi, hogy gyorsan megy. A rajtprogram? Megmutatták neki a Én rajtprogram? mondtam, hogy használja. Meg. Jó? Motorcsere? Valamiért ezt nem szerette. De utána elindult, úgy látom. Lehetünk vele túl. A hangját imádom, meg az ALS, ami eleinte idegesítő volt, de utána most már úgy megszoktam ezt a tük-tük-tük-tük. Közben én videózhatok, vagy most? Persze, de benne vagy a műsorban, de nyugodtan videózzál, menjél ki a műsorból. Nem érdekes lesz. Mixi! Én egy videóhoz. Jó, csak futtatni kell a racinget, tudod, nehogy kirúgjanak. Nehogy kirúgjanak. Eddig 118 volt a leggyorsabb, egy 500 erős Mitsubishi. Ebben játszik a versenyautó, az mennyire máshogy működik. De az ennyi volt a kék? A kék Van akkor ilyen 600 olvas programmal ment. Ugye? Ugye ott, amikor gázt adsz, olyan érzésed, hogy a motor így kiszakad és kirepült, tehát hogy... Öltözhetsz majd. Aztán öltöztetjük Miklóst is. Miklaus gyerekek. Hozza a sisakját? Hozzá, igen. És majd te is álljál meg a melegítésed után, hogy tudjanak nyomást nézni. Ezt megijedtem a csörgést. Tudod, hogy mi? Jézusom, mit csörögve? Ja. De csak a lemerőt. 44,2 ezred másodperc, az összidő 1 perc, 23,313 ezred másodperc. Az a baj, hogy 42-800 lesz a cél, úgyhogy majd azért itt még kell gyorsulni. Jó. Mixi! Azért mondom, ez még egy ilyen melegít... Jó, de hát a rajtban nagyon sok maradt. János, rajtad a világ szeme, aztán meg Miklóson. János, rajtad a világ szeme. Az a biztos. De hülye vagy. Éves szerződést kapok, ha megdöntöm a... Persze, hogyne, ha takarító személyzetet keresnek pont most. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. De olyan jól irányítható. Igen? Egyébként, az alapvetően oké. Nem tűnik annyira játékosnak, mint mondjuk a Skoda. Én is azt mondom, szerintem ez igazi profi versenyautó. Inkább. Igen. Kicsit vezetni kell. Tehát ebbe, hogyha jobb beleszok, biztos, hogy gyors, de azért ez egy picit nem kell lesz. Én is ezt gondolom erről az autóról.
meg a Skodát, azt szinte bárki el tudja vezetni, most már nagyon ügyfélbarát lett. Igen, Ez igen. egy igazi profikra szabott verseny volt. Mondjuk ezt ugyanígy elmondják a Griazsinék is, meg az Özberg is, hogy ezt nagyon kell tudni vezetni. Igen, hogy ez, Igen. Hát azért tesztelnek annyit. Griazsi is, mikor először beleült, akkor azért keresztbált mindenhol. És keze, és azért csak 10 kilométer kellett, hogy ilyen gyorsan tudjanak vele menni. És az ötösök működtek? A gumi, kemény gumi működik. Az jó volt. Mert gondolkoztunk, de szerintem a hetes az kevés lett volna ide. Biztos, hogy ötös kell. Nem, az oké volt, nem is melegedett úgy el. De hogyha nagyon rossz lesz az eredmény, rátok lehet fogni? Persze. Jó, Persze. köszönöm. Ahogy? Persze. Annyi, hogyha még szés, akkor nagy bajba vagy. Na, azért nála is vannak kifogásai, hogy azért pár év alatt összeszedtem egy listát, tudod, és akkor mindig elő tudok húzni valamit. Vannak ilyen adukártyái. Ha, persze. Kitisztult. Mindjárt jobb lett. Igen, ez így jó. Meg jobban dolgozik az állás, mert neki van dudogás folyamatosan. Jó is volt, mert 80 fölötti volt a rajttempó, az is jó. Az konkrétan jobb, mint a 680 Mitsubishi. Az jó. Abba váltó volt szerintem. Igen. Meg nem lehetett elrajtolni, csak úgy belegurulni. H-váltó volt benne? Igen, de áttolókerekes, tehát mindent. És mondták, hogy azért a rajtnál csinyán, mert bármit eltör. Azért kanyar közepén neki is tolja az órát. 120, az jó. Az eddigi leggyorsabb átmenet, amit ma láttunk. Szerintem János ezt élvezi. Főleg, hogy idén nem nagyon versenyezhetett sehol, úgyhogy már szerintem úgy ki van éhezve a kis teste. Szerintem ti ezt az egész műsort csak ezért csináljátok. A pár élvezetes körére egyébként, igen, de marha sok szakot is kell ám menni. Jó. Ez az élet vele járója. Ja, értelek. Nem lesz mindig káviár, ugye? Ja. Az az igazság, egyre kevesebb olyan autó van, ami élvezetes. Egyébként igen, amit jó vezetni, meg amitől úgy jól érzed magad. Mikor látjuk? Majd halljuk. Mindjárt. Ja, majd halljuk. De viszik manuálisan. És akkor tudod látok szólni. 43,196. Az már mindjárt jobb. Az összidő 1 perc 22,85 másodperc. Tehát egy Evo, egy Polo, meg harmadszor a sima erőt, de utána már VRC, meg az összes többi RS-t is megveri rátad. Ez már nem olyan rossz, és a 42.800 az a Frici autója, tehát ahhoz képest a 3.10 kicsi gyakorlás valószínűleg, tehát ez már azért nem olyan rossz, sőt. Na, Forgassuk újra az egészet, ne haragudjatok! Kezdjük előről! ez már azért mindjárt sokkal másabb. Bőrni. Hello János, visszatértél? Igen. Kérlek Próbáltam szépen. neki hasznos tippeket adni. Igen, kellett? De nem sikerült. Nem. Az a kemény, hogy Ati nem ne úgy bízik menjen, benne. mint egy rallis. Egy szűkről indítjuk, mert akkor nem lesz jó a kijárat. Jánosom 43.196, ami Kő. 3/10-del lassabb, mint a Polo. Skoda Evo utolsó verziója van előtte, meg a Skoda Fabia R5-ösnek a utolsó utáni verzió, de az ezredekkel csak. Én azt gondolom, hogy ez már azért nem olyan rossz idő, sőt. Nem időre megy? Szerintem nem most, nem. Mondtam, hogy még gyakoroljon egy kört magába. És Most azért azt látjuk. Ja, értem. Ez a művészeti kör. Ez kerül a Louvre-ba. Igen. Szóval, hogy... Meg sokba. Ja, igen, én a Stefanoddal játszottam. Menjél nyugodtan, király vagy. gyakorolj! Te számolsz el a főnökkel. Az egyik srác a cégnél azt mondja, hogy figyelj, mindent a bírok a mixnek, a OST-et meg kell nyomni. Tudom, azért a jobb fejcsávó, hogy a magad mondjál. Igen. Nem tudom, hogy mikor akar beállni a rajtba, de majd Szóltok eljön. majd neki, vagy megvan a száma?
Valaki ugorja. Ha az vigasztal, a bútor is egy 10-15 kör. Ja, várjál, de a bútorra megállunkkal ment 30-at, hogy megtanulja a pályát, igen, és utána a C3-mal még 15-öt? Igen. És meglepő módon tudott legjobb időt menni. Csak hogy biztos legyen a dolga. De úgy, hogy nem ment ellene senki. Ja, és a melegítést megfordult. Jó, hát hideg volt a gumi. Azért volt melegítés. Na, reméljük, hogy most fog tessék, beállni. most már komolyan veszi a rendezvény. Túl sokat váltott. Szerintem korai volt a váltás. Igen. Én megvártam, hogy villogjon be viszont. Hát jó, hát tele van hozzáérzéke, nem biztos, de... Ati, ennyire nem izgult, amikor ők vezetnek. Nem, figyelj, azon most az én lelkemen szárad, ha valami baj van ezzel az autóval, és én még ismerem is a mixit, érted? Mondtam neki, hogy hol tud bajt csinálni, ne erőltesse. Ez a ARS hang, ez egyébként ez tényleg... Óriási. Szép struktúrált. 120, ez neked is az volt, igen, az. Ott hátul, mintha lehetne, mert egyszerűen már beestünk valamilyen autóval. Persze, meg a Tarali közösségre el lehet tenni. Csabi is az S12 VRC-vel hullott be. Tényleg, azt láttam. Jó pofa kanyar. Azóta. Csíkzol is nyugodtan ült itt. Ő is úgy érezte, hogy jó pofa. Szolid összeg. És vele is aláírjátok azt a papírt? Persze. Kire? Utána vezettük be. Kicsit el van melegedve. Na most ugrik a majom a vízbe. Azt ki is vihetik majd hűlni. Na most megy a diszkó, Na most megy a műsor. Az első kör ideje 42,627 Az jó. Az összidő 1 perc 21,495 másodperc. Nem írják be, de az már 2 tizeddel jobb, mint a póló. Úgyhogy igazándiból a driver megcsinálta. Köszönjük szépen, az autó jó. Az autó jó, az autó tudja. És színezni is tud, az a lényeg. És ezt a bútor is megcsinálta. Ugyanitt. Nem bútortól tanult annó? Nem véletlen vannak ezek jóba. Látszatkapcsolat. És távkapcsolat. Igen. Mehet hűtögeteti. Na, akkor értékeljünk. Tehát a 42.600 az azt jelenti, hogy 2 tizeddel jobb, mint a póló ideje, és Bútor úrnak a 42.0-jánál meg 6 tizeddel lassabb csak, de hát ugye azért a VRC-t meg a Rally 2-t nehéz összehasonlítani. Úgyhogy a kevés olyan versenyzők közé tartozik Miklós, aki meg tudott benneteket verni a saját autójával, ami nem is igazán a sajátja, mert hát sokkal többet nem ment vele, mint ti. János, te még nem értékeltél, milyen volt a 43 eleje? Tök jó. Nekem egy picit ortolós, de hát ugye azt mondtam, hogy azért Fici úgy hozta nekünk ide, ami nem egy rali beállítás volt szerintem. Ez inkább egy rali aszfalt beállítás, ami most ezen volt. Kicsit ugye másképp állítgatnám, de amúgy az érzet az nekem tök jó volt, főleg az, hogy ennyire hátulunk. A másik, hogy nekem a másik kör elzsibbadt a lábam, annyira szűk a ülés, hogy konkrétan így kb. Fájt menni. Mi van benne, X-es? Nem tudom, de kicsi. Nem az alsógatja volt szűk? Nem, aki nem az üléssel van a baj, a testtel. A puh! És az évről évre rosszabb lesz. Úgyhogy inkább a másik kör már azzal foglalkoztam, hogy valahogy érezzek is valamit a lábamba. Tényleg komoly kihívás volt a kuplungot a végén megtalálni. Így, hogy leszgyubbad a lábat, tudod, és így oldalt kikerekni, hol a kuplung. De amúgy nagyon jó vele menni. Szerintem nekem úgy érzésre tényleg az RS Skoda valami nagyon hasonló, szerintem köridőben is hasonló. Így van. Nekem ugye az Evo az RS Skodát megverted, vagy 3-4 tizeddel? Nekem az Evo tetszett eddig a legjobban, mert az sokkal inkább ilyen jobb, legalábbis így nekem. De ez is tényleg zseniális, tehát hogy tudnánk állítgatni, meg kicsit más gumi, akkor ezzel is lehetne olyat menni szerintem, mint a pólóval.
Ati, nagyon köszönjük, és nagyon gratulálunk a csapathoz, a munkához, meg mindenhez. Köszönjük, meg a tavalyi eredményekhez. Meg a tavalyi eredményekhez gratulálunk. Bármi is legyen az. Igen, szerintem tök jó volt. Igen, sikeres évet zárhatunk. És gratulálunk Miklóshoz is, mert látjuk, hogy amikor talajon van, egész gyors. Igen. Még egyszer köszönjük, hogy hoztátok, nektek is, hogy itt voltatok, és jövő héten is találkozunk a Lap Timingban, addig is Insta, Facebook, YouTube. Kövessétek a HRT-t is, hát ha posztolnak valami menőt. Jövő héten találkozunk, sziasztok! A következő héten újra a Balatonparkra látogatunk, ahol találkozhattok az egyik legizgalmasabb elektromos autóval, amelyet egyébként Kapucson már kipróbáltunk, ez pedig nem más, mint a Hyundai Ioniq 5N. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.